feeling, can you feel it now? Nos, üdvözlök mindenkit a Légióban! Egy újabb deszkatúrára indulunk, és ebben a pillanatban jöttem rá, hogy miért nem deszkalandoknak hívom. Mindegy, egy újabb deszkatúrát hoztam ma nektek, aminek ismét csak az a lényege, hogy kiválasztunk egy várost, jól körbeguruljuk, és közben megnézzük, hogy hol érdemes deszkázni, és mit érdemes megnézni egy ilyen kétnapos intenzív út alatt. Ezúttal a pályánk Svédország fővárosa Stockholm és az ő utcái. De srácok, az a helyzet, hogy történt egy komoly probléma rögtön az út elején. Hajnal hasadtán értem ki az első pályánkra, a Rallis. Én mostantól ki fogom csak úgy írni a neveket, ezzel mindenkit megkímélve az amúgy hibátlan svéd kiejtésemtől. Szóval kiértem ebbe a parkba, egy kiváló minőségű pálya, ez remek kezdet lehetett volna, de otthon hagytam a deszkám. Ó, mit évő legyek, én dőre vándor, hát ki segít meg legmélyebb gyötrelmemben? Minden veszni látszott, de aztán megpillantottam egy hatalmas septapaszt a sarokban. És srácok, ilyen gyógyírt a fájdalomra, ti még sose láttatok. A kinézetével ellentétben ez nem holmi világrekord méretű kötöző volt. Egy teljesen custom made, alulfelül festett, designer raktapaszlapot kaptam a Hansaplasttól az útra, és azonnal szerelembe estem. Ez a lap nem csak, hogy mega menő néz ki, és ha jó szögből nézett, teljesen olyan, mint egy valódi raktapasz, de specifikusan az én kedvenc méreteimre is lett szabva, úgyhogy azonnal össze is pakoltam. Hatalmas köszi a Hansaplasznak, és hát akkor neki is álltam bemelegíteni. Mivel még csak a nap elején jártam, nem akartam túlzásba vinni a dolgot, de az alaptrükköket ledobáltam a park különböző sarkaiba, és még egy rég várt, kötelező jellegű trükk is belefért a végére. God, it's the flamingo! So mindful. So demure. Ebbe a parkban mindenképp menjetek el, tele van halálvágyó rolleres kölkökkel, de ha elég korán mész, mindent meg tud adni neked a hely, amire szükséged van. Mindezek után továbbálltam és nyakamba vettem a várost. Az első fontos info az ide utazóknak, hogy ez a város fenomenálisan begurulható, biciklivel. Ahol tudtam, deszkán mentem, de a végtelen bicikli utak igen régóta szeletelik fel a várost, így a beton nem pont a kiskerekeimre készítetett. Függetlenül ettől már csak azért is jó itt deszkázni, mert amikor le kell lépned a lapról, eszméletlen építészet fogad minden sarkon, hogy azt meg se bánod igazából. Ahogy azt láthatjátok, a tenger felé vettem az irányt, mert a második és turisztikailag legfontosabb megállónk az Óváros sziget. Ezen a helyen gyakorlatilag Svédország kulturális világának minden szegmensét felleled, van itt királyi palota és Nobel múzeum is, de ha igazán át akarod élni a történelmi élményt, hagyj időt magadnak arra, hogy csak sétálj, keresztbe és kasul, kis utcáról nagy utcára.
Egy dolgot azért még hozzá kell fűznöm a helyi hangulathoz. Ezen a helyen végtelen csecsebecsét lehet venni. Soha életemben nem láttam ilyen koncentrációjú csecsét és ilyen elképesztő választékot becséből. Ajándékvásárlásnak ideális hely. Hölgyeim és uraim, üdvözlök mindenkit Stockholm legszűkebb utcájában. Ez az utca azért híres, mert szűk, és nem tudom, szerintem azért annyira nem vészes. Jó, ezt ide letesszük, skacok, én ennyit bírtam az óvárosból, borzasztóan szép itt az építészet, de gyertek jó korán, mert dugig van turikkal. Szerintem az én tippem nem igazán kell azért, hogy ide gyertek. Nézzetek körbe, egy jó fél napot szálljatok rá, én most megyek tovább! Minden mászkálás után megéheztem, és mivel az egyik kis utcában fikát árultak borral, muszáj volt megállnom. A fika a helyi Teazsúr neve. Az étteremben viszont ki tudtam próbálni nektek egy tipikus svéd ételt, a kovászos heringet. Rendeltem egy mintatálat, volt benne hagymás, mustáros és tejfölös kovászhering is, krumplival és kenyérpászkával tálalva. Na nézzük meg! Én ettől eléggé tartok, mert én abszolút nem szeretem a halat. Először a hagymás. Azért lehet, hogy én szeretem a halat. Következik a mustáros, szószos hering. És akkor most jöjjön a tejfölös, kaviáros, atyaúristen szószos hering. Mustáros nem az igazi, de amúgy mindegyik működik, javarészt azért, mert ezek az eszméletlen erős ízek elnyomják a hal ízét, és gyakorlatilag olyan érzés, mintha... Csak itt szilárd szósz tennél. Nagyon erős íz, nagyon határozott íz, megfelelő fűszerekkel csodás. Az étterem tulaja úgy megörült neki, hogy magyar földről jöttem, hogy nem engedett el a szintén tipikus svéd húsgolyó kipróbálása nélkül, amit tradicionálisan krumplipürével és vörös áfonyával hoztak ki. Fantasztikus! Az áfonya és ez a barna zsírszósz tökéletesen kiegészítik egymást. Úristen! Ez egyik legjobb kaja. Nem mondom, hogy jobb, mint az ikás. De mondom! A svéd konyha rengeteg titkot tartogat még, de a nyers, egyszerű és mégis meglepően komplex ízvilága nagyon közel került hozzá, hogy meggyőzzön arról, hogy egyek halat. Nekik se sikerült, mert fúj, de nagyon közel értek hozzá. Következzen még egy park. Egy csodálatos félreeső kis medencét találtam a krúzolásom közepette, és annak ellenére, hogy legalább egy éve nem voltam félcsőben, muszáj volt beugranom pár alaptrükkre. Na és ekkor jött a baj. A switch crookstól egy nagyon ijesztő trükk, mert abszolút takarja a teljes tested a lapot, miközben csinálod, és én egy kicsit túl lelkesen álltam neki, úgyhogy, ja, beestem a medence közepére. És itt ki kell térnünk kicsit a deszkás balesetekre. Tudom, hogy senki nem szeret bukós isakot hordani, mert az nem menő, hogyha nem Andy Andersonnak hívnak, és igazából akkor se igazán menő, ezért pedig srácok, én... Nem fogom nektek mondani, hogy hordjatok bukót, vigyázzatok magatokra. Megkértem valaki más, hogy mondja nektek. Sziasztok, én dr. Horák Franciska vagyok, általános orvos, és azért jöttem, hogy egy kicsit beszélgessünk a gördeszkás balesetekről. Franciska a légió tagja, és volt olyan jó fej, hogy kisegített a deszkás sérülések kielemzésében. Szóval, mi történik egy ilyen félcsöves fejre esés után? Hát ez attól függ, hogy van-e rajtad bukós isak vagy nincs. Ha nincs, akkor a legjobb esetben agyrázkódásod lesz. Ennek a tünetei picit ilyen homályosabb látás lehet, egyik pupilla nagyobb, mint a másik, akár eszméletvesztés is, hányás. Gyerkőcöknél észrevettük, hogy ilyen személyiségváltozás. Egy alapvetően nyugodt gyerek elkezd nagyon zizegni, aki meg nagyon zizegős volt, ez nagyon nyugodt lesz, és ez lesz gyanús az embereknek. Az ennél rosszabb esetek az agy zúzódása, illetve vérezhet is belül az agyunk. Durvább esetben epilepsziás roham is lehet, és hosszú távú szövődményei is vannak ennek, például később is maradhat epilepszia, sőt, akár hormonbetegségek is lehetnek, mert az agyunk is termel hormont, ami a többi hormonunkra hat.
Úgyhogy nagyon széles a skálája, hogy mit okozhatnak a koponyasérülések. Fán! Úgyhogy srácok, mit tudunk elmondani a bukósisak viseléséről a félcsőben? Hát igen, nem menő bukósisakban lenni, de az idegsebészeti műtőben feküdni sem menő nyitott koponyával utána. Jézus ráját! Nyitott koponyával! Hát ilyenkor azt csinálják, felnyitják a koponyát, hogy a dúzódásnak legyen helye, vagy a vért kiszedjék. Oké, meggyőztél. Használtok bukót, léci? Bukósisakot kell használni? Én magam az esés után abszolút felvettem egy bukósisakot, csak bőrszíne van, úgyhogy nem látjátok, és azért odaraktam azt a trükköt, meg még pár dolgot megpróbáltam kitanulni. Sőt, srácok, itt tudom elmondani, hogy Stockholm nagyon fontos város számomra, mert annó itt adtam be életem első trükkjét, egy savitot 23 évvel ezelőtt, atyaég. Emiatt pedig úgy döntöttem, hogy most megtanulom ennek a savitnak a párját, a frontside savitot, és egész jól is nézett ki. Ezek után már csak egy kulturális ajánlót akartam nektek adni, így a nap végére, és egy fantasztikus helyet találtam a Rio étterem és mozi képében. Nos, egy állati hosszú menetelés után megérkeztem ide a Rioba, ami teljes mértékben zárva van. Nem tudok rájönni, hogy miért, de a lényeg az, hogy ez egy fantasztikus mozi, ahol remek filmeket játszak, újakat és régieket. Ezen a héten például egyszerre megy a Spirited Away, a Long Legs és a Deadpool. Úgyhogy bármit itt meg lehet nézni, és abszolút érdemes amúgy is idejönni, mert elvileg az éttermük is remek. Én ezt ki fogom próbálni vasárnap reggel, ugyanis egy speciális reggeli plusz mozivetítés menüjük van minden vasárnap. Azért egy jó reggeli tojásrántotta kávé és Fellini fantasztikusan hangzik, ide minden filmrajongónak el kell néznie. A második nap ismét egy parkkal kezdődött, és itt ülhet föl nektek, hogy Gergő, te nem streetelni szoktál? Miért nem utcai spotokon deszkázol? De van elég gördeszka park azért! Igen, Stockholmban gyakorlatilag nincsenek street spotok, egy pár ilyen béna lépcsőn kívül, mert olyan régi építésű a város, hogy szinte sehol nem lehet jó beton találni. Cserébe viszont annyi gördeszka park van, hogy teljesen értelmetlen a macska kövön próbálni valamit csinálni, hogyha egy köpésre találsz egy remek pályát. Szerintem ebből lehetne valamit tanulni. Mondjuk azt, hogy 12. és 2. kerület, miért nem építünk semmit ide? Könyörögve kérlek, ne már egy parkolóban kelljen gurulnia mindenkinek. Tudok hozni szponzort, tudok hozni építést, hívjatok fel! A park maga szuper egyszerű, igazán kezdőbarát hely volt, de nekem abszolút bejött. Nyitásként lenyújtottam, ahogy a szokás és azt kell, de ismét belenyilalt a megszokott fájdalom a bal bokámba. Ez fáj! Ez itt érzem! Ahogy arról már sokat beszéltem, én annó fiatal koromban nagyon kicsavartam a bokám, és hála Istennek pont csináltunk róla egy fotót, úgyhogy meg tudjátok nézni. Íme, hát nem csodás? Rohadt életbe? Viszont így most meg tudtam ezt mutatni az orvosunknak, hogy megkérdezzem, hogy mivel kéne kezelnem ezt a problémát. Hát ez bibis lett. Bibis? Gyanítom, kificamodott a bokád, ezt rossz nézni is. Sérülhetnek itt a szalagok, a külső és a belső bokaszalag közül a külső a sérülékenyebb. Elég, hát itt több csont és izom van, ami sérülhet. Hogyha ez megtörtént, és ilyen fájós maradt, akkor érdemesebb a sportot bokarögzítőben végezni, esetleg fájdalomcsillapítót venni. Van egy-két gyógyszer is, ami így segíthet a porcoknak és az ízületeknek. Alapvetően nem kell bokarögzítőben sportolni, ellenben, hogyha már kialakult a sérülés és érzékenyebb a boka, akkor viszont javasolt. Például a Hansaplastnak van a protektív családjában bokarögzítő, ez kiváló erre a célra. Mindezek után bedobtam pár trükköt, illetve döntött falra vittem az új frontside savitot.
Viszont ezzel nem elégedtem meg, be akartam adni még egy új trükköt, a blunt stallt. És itt is akadt egy kis gond. Az új deszkám még újabb grip tépje teljesen szétdarálta a hüvelykujjamon a bőrt, és emiatt egy idő után nagyon nehéz volt próbálkozni vele. A horzsolások abszolút mindennaposak, amúgy a deszkások életében, úgyhogy ha már beszélgettünk, megkérdeztem a rezidens orvosunkat, hogy mit érdemes csinálni az ilyen bőrbalesetekkel. Hát ez attól függ, mennyire lesz mély ez a seb, meg mennyire koszos helyen estünk el. Meggyógyulnak a sebek, csak nem mindegy, hogy mi jut be így az érpályába akár. Bejuthatnak baktériumok, úgyhogy érdemes a sebeket letisztítani és fertőtlenítővel is lefújni. Az a nagyobb baj ilyenkor, hogy esetleg tetanusz, vagy ami más baktérium is bejut. A tetanusz, ha csak itt a felületre jut be, az nem csinál nagy bajt, mert nem szereti az oxigént, úgyhogy itt egy kap levegőt, az neki nem jó. Ellenben, ha mélyebbre hatol be a seb, mondjuk még ott ki is állt valami a betonból, és megszúrt, és oda bemegy, és ő ott elszaporodik, akár tájogot csinál, vagy a tetanusz egyébként halálos betegség, úgyhogy nem véletlenül van rá oltás. Az is van nagyon jók, a Hansaplastnál nálunk is van otthon, mert vannak belőle mintások, és a gyerkőcök azt nagyon szeretik. És az én kisfiam is jobban áll egy pókemberes mondjuk, mint egy sima. Na már ezt is tudjuk, de egy dolgot még hozzátennék ehhez, amit Franciska nem említett. A raktapaszok csodálatosan segítenek a grabben. Én fogtam magam és a megsérült hüvelykujjamat, becsavartam két raktapasszal, és így nekiesve a trükknek azt tapasztaltam, hogy a raktapasszal sokkal egyszerűbb volt magam alatt tartani a lapot. Elsőre! Elsőre működött! Mindezek után egy újabb partmenti sziget felé indultam, mert Stockholmban van egy pár. És csak hogy a történelem és kulinaritás után a kultúrát is bemutassam nektek, a Múzeum szigetre mentem el. Ennek a helynek abszolút nem ez a neve, de valahogyan ide dobtak le minden múzeumot, ami valamilyen oldalát mutatja be Svédországnak. Van ivászat, abba és hajóroncs múzeum, ne hazudj, téged is érdekel. A Nemzet Múzeuma pedig konkrétan egy Disney palota. Nehéz volt választani, de én az eredeti skanzenbe mentem el. Igen, a skanzenbe. A nevéből is kihallani, hogy ezt a szabadtéri kultúrtanítást a helyiek találták fel, és a lényege pofon egyszerű. Akkor tudod igazán beleélni magad a múlt kultúrájába, ha bele is tudod sétálni magad oda. A változatos korok, technológiák, állatok, növények és nemzeti kultúrák teljesítményeit szemléltető skanzen nagyon megnyerő, és rengeteget tanultam arról, hogy hogyan éltek túl a helyiek az abszolút félhalál természet lágy ölén, de most valami igazán meglepőt kell, hogy mondjak. Tanulni mindig szeretek. Főleg idegen kultúrák kapcsán. Ezért alapítottam ezt a csatornát, de gyerekek, itt számomra a legnagyobb élmény az állatház volt. Elképesztő változatos és számomra gyakran sosem látott fajokat lehetett itt megtekinteni. A lelki gyermekem végig újongott. Csak hogy a legnagyobb arcokat mutassam. Itt mögöttem látható a hiúzók lakhelye, és gyerekek, abszolút semmilyen mennyiségű, méretű vagy állagú hiúzt nem látni, és ez számomra borzasztóan megnyugtató, mert onnan lehet tudni, hogy ezek a vadállatok jó helyen vannak, hogy nincsenek rá kényszerítve, hogy a turik előtt flangáljanak. El tudnak bújni, ha nincs kedvük hozzá, akkor nem jönnek elő, király. Úgy általában ez a skanzen egy nagyon jó hozzáállást képvisel az állatokhoz. Na, menni fog? Sikerülni fog? Nem.
Mindenképpen menjetek el a skanzenbe, gyerekek, de azért egy napot szálljatok rá. És végül, utunk lezárásaként hadd mutassam meg nektek a legfontosabb helyet, amit meg kell látogatni Stockholmban, az egész vízpartot. Skacok, Stockholm ilyen rövid idő alatt is az egyik kedvenc városommá vált. Nem is tudom, hány nap kellene rá, hogy mindent lássak itt, szerintem legalább 4 vagy 5, és ebben még nem is számít bele a várost övező szigetvilág behajózása, pedig ebben az a legmenőbb dolog. Minden megvan itt, ami egy északi expedíció kezdetének kell. Csodás látvány, megnyerő hangulat, végtelen szépség és tanulnivaló. Ami pedig a deszkázást illeti, atya ég! Menőspot nincs sok, de vagy 15 gördeszka park van, csak a belső részében a városnak. Mindegyik park valahogy más szintet képvisel, ha kezdő vagy, vagy haladó, ha nincs hó, lóra jó. Jó! De ennyi volt a deszkatúránk, nagyon köszönöm, hogy itt voltatok velem, nagyon köszönöm Franciskának, hogy segített megcsinálni ezt a videót, nagy hála a Hansaplastnak a támogatásért, és az ACG-nek a menő gördeszkáért, nem adom vissza. Én Szirmai Gergely voltam, nem sokára újra találkozunk, szevasztok!